Ilyen vidám. Meg olyan absztrakt is egyben. Nekem tetszik. Éjszakánként viszont nem nagyon szeretem ezt a helyet. Csak nappal jó. Ja, az már biztos. Plusz itt visszatérnek régi jelenségek is a Fallout 3-ból. Pont rá gondoltam. Kiésztette belőle még a szart is. Haver, az kurva ijesztő volt. That was some kind of lucky. Guess that one was all full of gecko, eh? Don't get used to it though. Yaoguai are plenty mean as a rule. Yaoguai. Ameddig távol maradnak tőlem, addig frankon. Közben jobban teszem, hogyha felfedezek pontokat. You can take the path north here if you want, or head east over the ridge. There's a nice view from the top of that cliff, if you want to look. Lecsekkolnám. Azt hiszem. Micsoda festmények. Holmi barbárok lakhattak ezen a környéken. Végülis vademberek, hogyha úgy veszük. Hiszen ilyen törzsi népség. És úgy fest, hogy arra nem tudunk tovább menni, szóval inkább menjünk ebbe az irányba. Ellen felszedek minden szart, amit csak tudok. Így jól jött. Yaoguai? Ja. Csak egy baby. Be a popójába. Új, nem. Na mindegy. Talán a húsiját el tudom rakni, de annyit nem érek velem. Itt van még az anyu is. Itt van még egy ellenség minimum. Az biztos. Ja. Ez már egy óriás volt. A húsa az nem biztos, hogy megéri. Damage plusz 10%. Annyira nem vészes, de igazából csak súlyfelesleg számomra. Én úgyse szoktam ilyen szerekkel élni. Úgyis csak függőséget okoznak, aztán ennyi az egész. Nem éri meg. Szerintem legalábbis. 2 szar. És itt van valami értékes még? If you know how to look, you can spot all kinds of landmarks from up here. Look, I'll show you. Mutasd. Oké, akkor nem mutasd. Hazug. Azt mondtad, hogy bemutatod el, meg nem. Én inkább nem mutatom be. És már csak valahogy le kéne menni. Persze útközben felfedezhetünk még. De én inkább csak szépen nyugiban, mikor már beszéltünk ezzel a Joshua-val, csak azután szeretnék. Egyáltalán merre kell mennünk? Ja, szerintem itt az egész helyet fel fogjuk fedezni. Mondom, tele van értékes loottal. Meg érdekes háttérsztorikat is megtudhatunk. Minden bizonnyal csak rátok fogom bízni, hogy menjetek a Fallout Wikire és ott... Ne! És ott olvassátok el. Francban. De azért én is megpróbálom megkeresni az összes bejegyzést. Na. Még felfedezzük ezt a helyet, aztán elindulok visszafele. Oké, fel van fedezve. Még mondd azt a quite the view, eh? Szöveget, aztán induljunk el visszafelé. Kanadai. Oké. Hol vagy? Nyugi haver, csak semmi hirtelen mozdulat megijesztesz engem. Vissza akarnék menni játék. Már megint kezded? Na. Imádom, mikor ezt csináljam. Itt vagyok a világ tetején, haver. De most már tényleg induljunk el, túl sokat időztünk. Ezek a medvék, hú. Minek volt ilyen mókás hangja? Most megpróbálom nem kicsinálni magam. Miközben indulok lefelé. Király, megyünk inkább az ösvényen. Ami ott folytatódik, hiszen a tábla is mutatja. Hát ilyen szép színes DLC, mert tényleg színügyileg. Old World Blues meg ilyen sötét, szürke, az
De attól még nagyon mókás az is, mert abban olyan jó párbeszédek vannak. Tuti, hogy egy majdnem... Tuti, hogy majdnem egy órás lesz az első epizódja annak, mert ott tényleg egy 45 perces beszélgetés biztosan van, szóval ezt nem akarom feldarabolni, hanem egy epizódba akarom belezsúfolni. És szerintem szinte senki sem fogja végignézni, de se baj, én élvezni fogom. De tényleg az a beszélgetés az zseniális. Hangyák, meg legyek, össze fogtok csapni. Rohadt hangyák. Legyet is olyan meg. Ez pazarlás. Legalábbis ilyen történt pazarlás. Ez is komoly? Passzomat már 7 XP-ért. Shamans say our enemy's souls are trapped in them. But Joshua says it shows we're serious about fighting whitelegs. Most a kocsikra célod? Tudja, hogy lelkek vannak bennem. Én szinte biztos vagyok bennem. Scrap metal, bobby pin. Így is van már vagy 150, nem csak 200. Így is van már vagy 150, de azért örülök, hogy lecsekkoltam, és megszereztem. Ez a toronyot felkeltette az érdeklődésemet. Ó, a gekkok. Halott gekkok. Tudja, hogy az egész egy láthatatlan falban, hogy szinte biztos vagyok benne. Még szép. Ha ennyire akarod haver, akkor először menjünk egy Joshuához. Hihetetlen. Na mindegy, biztos életben akar tartani, mert értékes információkkal szolgálhatok Joshua barátunknak. Itt van egy ilyen ebédlőszerűség. Dead horses and sorrows mark them on taboo places from back when. Good thing for you, I don't buy into that stuff. Oh, Bob. Ez nem az a DLC. Dead Money-val már végeztünk, nekem már nincsen szükségem ilyenekre. Tehát Ranger kalap. Park Ranger. Egy radaway. Lehetne rosszabb is. Erre kell menni? Kedves, hogy is hívnak téged? Follows Chuck. Vagy csak nem Follows Chuck, oké. Milyen hülyen név ez meg? Mondta Süti mester. Nem erre kell menni? Valóban nem erre kell menni, én kérek elnézést. Ez totál máshova vezet. Nem akartam, haver. Akkor ide lemegyünk? That's what she said. Finom tiszta víz. Tele medvecsapdával, szóval igazából kurvára oda kell majd figyelnem. Halacska. Nagyon szexi festmények. Még a kopóját is kifestettétek. Itt lehet alukálni egyet. Csomó felesleges szarság. Ez még annyira nem felesleges. De mi a szar? Széttört edények? De húzzak el a síkot, ezt még kilutoljuk. Nearly there now. Watch out for traps in the water. Got to keep the white legs out somehow, eh? Attól még hatástalanítom. Ha nem bánod, haver. Plusz XP nekem. Nektek kevesebb védelem, de majd újra felelítjátok, hogyha annyira akarjátok. Plusz ki tudja, hogy még hányszor fogok lejönni ezen az úton, szóval inkább... Szia halaska. Szóval inkább hatástalanítanám őket, mert tudja, belelépnek. Plusz már hány ingerem van a csapdáktól a Dead Money után. Remélem megértitek a dolgot. Valahol van egy ellenség. Tudok várni. Biztos csak egy big corner akkor. Csak derékig érne a víz. Elég tudja, hogy csak big cornerek. Egész otthonos ez a környezet.
Egy ilyen fura zöld filter keletkezik erre felé. Itt egy barlangba vezet szerintem. Ja. De most nem nézzünk be. Majd később. Most inkább csak látogassuk meg az otthonát ezeknek a Dead Horses tudtosoknak. Ez most a Dead Horses? Joshua's just ahead there, in the Angel Cave. Angyal barlang. Dead Horses Camp, akkor jól gondoltam. Hello! Hi! Oké, akkor nem is ezek meg. És menjünk be szépen. Váltsunk egy szót Joshua barátunkkal. Hoi! Auslander Zuka Joshua Graham? You know our tongue. Csak Smart, tippeltem. Auslander. Joshua in high place of Cain. You show respect, Utman. Joshua is greatest warrior. You show him no respect. He show you thunder and fire. Félek. You wise for Auslander. Hülye a nyelvetek. Hülye és buta. Fungusz. Ez a véleményem a funguszotokról. So hello. We should have given you a better welcome on your first visit to Zion. But from what I hear, the Whitelegs beat us to it. Whitelegs seem to be the only visitors we have these days. And I wouldn't have expected anyone from the Mojave to come looking for us. And you're a courier, no less. Not the one I was expecting, but I suppose he wouldn't have come with a caravan. I don't know if you were close to the other members of your group, but you have my sympathy. I pray for the safety of all good people who come to Zion, even Gentiles. But we can't expect God to do all the work. The Dead Horses are capable scouts. Nothing passes into or out of Zion without my hearing of it. Happy trails. I remember. They were good friends. I have bad news for your employers. New Canaan was destroyed, its citizens scattered. All because of the Whitelegs. And Caesar, of course. The Whitelegs want to join the Legion. Caesar's rite of passage is the destruction of the New Canaanites. Almost assuredly because of me. The good news is that we can help you find your way back. Daniel, one of the other New Canaanites, has made many maps of the region. The bad news is that we can't help you right now. Not with everything that's going on. You're a good neighbor to us. We all go through periods of darkness. In such times we can turn to the Lord. But it's good to have friends. Daniel and I need pre-war tools to help us navigate beyond Zion. Should we need to evacuate, these instruments will be vital to us. Normally, we would have some of the Dead Horses or Sorrows look for them. But many pre-war buildings in the valley are taboo. They won't go inside. Thank you. Follows Chalk can help you find your way around the valley. He's inexperienced, but he knows enough of our language to ignore the taboos about pre-war buildings. Még beszélgetni akarok. Sok érdekességet lehet veled beszélgetni, Stúdiók is fegyvereid vannak. Welcome back. What can I do for you? Nos. Caesar would never admit this openly, but he knows that I'm alive. I've killed enough of his Frumentari and assassins that have come looking. I've heard one of them travels the Mojave as a courier. Most of Caesar's agents meet a fitting end in NCR territory, but maybe this one survived. I have to admit, it's hard to believe that even after all he did to me, all he tried to do to find and erase me from this world, he went first. No doubt this will be good for the Mojave. I can only hope Arizona and the tribes don't suffer as the Legion falls apart around them. Reméljük. Good. You're doing God's work, whether you believe it or not.
I am a New Canaanite. We believe we are the heirs of a spiritual tradition given to our ancestors thousands of years ago. We have made and kept covenants with our Lord God to honor his laws. In exchange, we are promised eternal salvation after this life. A day will come when our Lord returns to judge us all. Until then, we must honor his laws and start others along the path of salvation if we can. That's why we trade with others and work the tribes. We have more than food and medicine to offer. Good news is our most valuable commodity. In a world filled with misery and uncertainty, it is a great comfort to know that, in the end, there is light in the darkness. Every day we move closer to our judgment. We must do our best to walk in the footsteps of our Lord and teach others how to do the same. For many of us, the road is a difficult one, but the path is always there for us to follow, no matter how many times we may fall. Every day. Some days are harder than others. Csudiók is fegyverök. In the Great Basin and Colorado Plateau, all tribes are known for a specific weapon. Whitelegs are known for their big submachine guns, storm drums. They broke into an armory near Spanish Fork and have been using them for years. Of course, the dead horses have their wooden war clubs, and even the Sorrows have their Yao Guai gauntlets. This type of .45 automatic pistol was designed by one of my tribe almost 400 years ago. Learning its use is a New Canaanite rite of passage.